magas Rónán, gazdag legelőtt. Simonyi Ferenc előadó művész nyitotta meg május 15-én azt az emlékkiállítást, mely a Tádé Néptánc Együttes elmúlt 35 évének emlékeit vonultatta fel. A néptánc kincsünk értékeinek megőrzése nagy jelentőséggel bír a fiatal generáció számára, az emlékkiállítás pedig a Tádé Néptánc Együttes több mint 3 évtizednyi történetét foglalja össze a kezdetektől napjainkig. A kiállítóteremben láthatóak többek között fesztiválok, különböző fellépések, külföldi utak, táncházak és egyéb közös élményekről készített fényképek is. Külön sarokban emlékeznek meg az alapító Moszkva Jánosról, valamint számos emléktárgyat és elismerést is megtekinthetnek a látogatók a tárlaton. Tudtuk meg Kolosszár Erzsébettől. A Tádé Együttes 35 éves jubileumát ünnepeljük. A 35 év anyaga van itt, bele se fért, ugye csak abból válogattunk fényképeket, emléktárgyakat, fesztiválokról kapott okleveleket, kincseket, díjakat, ezek vannak ott most sorba kiállítva. A lelkünk, az a legfontosabb, ami itt van szerintem az elmúlt 35 évnek, és még az előtte időszaknak is. Kiállítás megnyitó néptáncról, jubileumról nem történhet meg úgy, hogyha ne táncoljunk. Tehát a kicsik is fognak egyet táncolni, a nagyok is fognak táncolni, Simonyi Ferenc fog egy gyönyörű dalt énekelni, a kultúrák találkozása az mindig nagyon fontos. Kedden délután fogjuk levenni, most csütörtök van, tehát azért egy pár napig be lehet jönni. Remélem, hogy majd iskolákból is eljönnek, majd egy kicsit hírét verjük annak, hogy nézzék meg, mert szerintem olyan értéket látnak itt, és aki a népi kultúrát is egy kicsit becsüli, nevelő értéke van a gyerekeknek, annak is, aki nem táncol, vagy nem zenél, ha ezt végignézi, látja ezeket a régi bútorokat, ezeket a régi tárgyakat, és akkor rájön, hogy nekem is van nagymamámnak, lehet, hogy nagyon kellene rá vigyázni, hogy majd később is nagy érték lesz. Az időszaki kiállítás összeállításában Bába Brigitta is közreműködött. A tárgyak kihelyezése közben számos emlék és élmény elevenedett meg a szervezőkben. A kiállítás pedig csak egy része a jubileumi rendezvénynek, hiszen május 17-én jubileumi előadásra kerül sor. Ahogy itt végignézek, én tegnap ide leültem a székre, mikor Brigivel, Bába Brigitta volt a nagy segéd és az ötletgazda ennek a kiállításnak, és akkor csak leültem és gyönyörködtem, és végignéztem a tárgyakat, és mindegyikről eszembe jutott valami, vagy egy fesztivál, vagy ott az a kékfestő blues, még az enyém volt annak idején, hogy úristen, már ugye bele se férnénk, de hát mekkora élmény. Megrajzolta Jánost, itt leült Brigi és megrajzolta, és ránéztem, mondom, hát ez annyira Jani. Azt mondja, hogy lelke van, mondom mindennek, azt mondja, itt lesz velünk. Amikor még Moszkva János elkezdte itt tanítani a néptáncot, tehát olyan fellépőink is lesznek, akiket még ő tanított, az én korosztályom, és még lesznek olyanok is, akik már nem a városban laknak, ami nagyon-nagyon örülök neki, hogy Kecskemétről, meg más helyekről, Budapestről jönnek azért, mert ugye meghallották ennek a hírét, és nem tudtak eljönni, készülni a táncolni, de legalább a gálán és esetleg utána vacsorán itt lesznek. A Tádé Együttes több mint 3 évtizednyi munkásságát bemutató emlékkiállítás megnyitóján az együttes jelenlegi és volt tagjai varázsolták elénk a kiállított képeken látott fergeteges hangulatot.
A Tádé Együttes az elmúlt évtizedek alatt több száz iskolás gyermeket vezetett be a népi kultúra világába, megismerhették az elfeledett népszokásokat, a néptánc kultúra hagyományait, mondta el köszöntő beszédében Kovács Krisztina képviselő, az Oktatási, Kulturális és Sportbizottság elnöke. Az, hogy ez a táncos csoport ilyen nagy létszámmal jelen van a városunk életében, azt gondolom ezeknek a pedagógusoknak a nagyon sok és áldozatkész munkája kellett, és az a sok-sok szeretet, amellyel ők kezelték a tanítványaikat, később a tánccsoport tagjait. Én tudom, hogy egyszerűen nincs olyan városi ünnepség, ahol ez a csoport ne szerepelne. A város is úgy gondolom megtisztelte ezt a csoportot azzal, hogy Pró Urbe díjat és Csenki díjat adott azoknak a táncosoknak és pedagógusainak, akik ezt a munkát végigcsinálták. Ahogy végignéztem a képeket, én magam is végigéltem azt a 35 évet, és elcsodálkoztam, hogy lehetett összerakni ezt a nagy-nagy munkát ahhoz, hogy ide érve ma a megnyitóra ezek a pici alsós gyerekek, és valóban az anyukák is, mindannyian egy ritmusra, jókedvel, mosolygós arccal és gyönyörű ruhákban ide léphetnek. Ez mutatja, hogy értéket képviselnek. Az emlékkiállítás megnyitójára egy különleges vendég is érkezett, aki már a kezdetektől ismeri az együttes munkásságát. Török Nécsécs Lenke, a debreceni Főnix gyermek és ifjúsági néptánc együttes művészeti vezetője, a rendezvényen elmondta, a csoportból számos ladányi táncos került az ő együttesükbe. Szeretettel köszöntöm a püspökladányi táncosokat a Főnix Néptánc Együttes nevében. Nagy dolog ez a 35 év, amit magatok mögött tudhattok. Sokan nem is vagytok annyi idősek még. El sem tudjátok képzelni, hogy mennyi munka volt emögött, amikor kezdődött, és azóta folyamatosan csak nőtt az együttes hírneve, és a sok eredmény mindig azt mutatja, hogy érdemes volt ez a küzdelem, hol buktatója, hol sikere volt ennek a csoportnak, és ez természetes, 35 év alatt az ember mindig talpra kell tudjon állni, és ha sikerül talpra állni, az mindig erőt ad arra, hogy egy újabb kezdéssel, egy újabb lendületet kap az együttes, és hát én most megnéztem itt oldalról a kicsiket, nagyokat, olyan lendülettel táncoltak ezek a gyerekek, és ugye aki egy kicsit úgy benne van a szakmában, látja, hogy egy-egy szemvillantással hogy tud egy közösség, egy csoportot alakítani. Tehát a gyerekek bentről a kis tánc közepén egy szemvillanás alatt tudták, hogy itt most nekem hirtelen váltani kell, amit közönség, a néző észre sem vesz. És egy ilyen kis apró dolog az, ami egy közösséget igazán közösségé tesz. Rengeteget dolgoztatok, és rengeteget dolgoztak a vezetők azért, hogy ez a műsor, ami majd szombaton lesz, létrejöhessen. Én boldog vagyok azért is, mert ez a csoport is adott az együttesünknek, akik ugye tovább tanultak Debrecenbe, olyan embereket, akikre mi is nagyon büszkék vagyunk. Én nem szégyellem elmondani azt, hogy dr. Szerző Ákos és dr. Hajdú Hanga nálunk táncolt, ugye Hanga egészen most szülési szabadságon van, és hát mi boldogok vagyunk, hogy ilyen embereket kaphattunk tőletek. És nagyon-nagyon szeretném, hogyha hisz a megyében az a legfontosabb, hogy minél többen foglalkozzunk ezzel a műfajjal, hogy minél több ember megismerhesse azt, hogy milyen értéke van a magyar néptáncnak, milyen összetartó ereje van a magyar néptáncnak. Ettől fontosabb nincs. A látványos táncos előadások és a megnyitó beszédek után a kiállított fényképeket, díjakat és emléktárgyakat tekintették meg a látogatók, akik riporterünknek elmondták, nagyon tetszik nekik a kiállítás, és az együttes munkájáról is elismerően beszéltek.
valóban el tudom képzelni, hogy nagyon sok könny kigördül a szemekből, mikor rádöbbennek egy-egy képnél, hogy hát itt mi voltunk, mi vagyunk, én vagyok, meg a barátom, meg jó, hát itt is voltunk, ott is voltunk, és az összegzése az, hogy hány helyen jártak Európába, vagy a Kárpát-medencébe, itt ki van írva mind, tehát nagyon jó a rendezése ilyen szempontból. Az unokáim táncol, mind a két fiú unokám, és a lány unokám pedig bőgőzött, a zenekarnak a tagja. Nagyon tisztelem ezt a tevékenységet, tehát azt a közösséget, ezek a gyerekek itt megtanulnak lépni, mozogni, egymáshoz szólni, közösségi, hozzámernek szólni a fiúk a lányokhoz, a lányok a fiúkhoz, tehát én ezt tartom a legnagyobb közösségnek, vagy eredménynek, megtanulnak táncolni, tehát egy ritmus tanulnak, ami bizony nagyon hiányzik más területekről. Azért hangsúlyoztam, hogy Bárándról, mert a kisunokánkat behozzuk minden kedden csütörtökön, nagyon szeret táncolni, és nagyon jó kis közösséget alakított ki Böbe néni, ahova nagy szeretettel jön a kisunokánk. Ugyan még nem néztem végig a képeket, de a keresztlányomtól is hallottam arról, hogy mennyire jó kis összekovácsolódott közösség alakult ki. Tulajdonképpen középiskolás lányok, fiúk is visszajárnak táncolni. Én ennek nagyon örülök, nagyon jó kis közösség alakult ki, és köszönjük a városnak is egyébként, hogy lehetővé teszi, hogy ennyi gyerek táncolhat. Nagyon szép volt a megnyitó. Nekem a nagylányom is, meg a kisebbik is táncol. Én sajnos annak idején nem táncoltam, de nagyon jó lett volna, most utólag így nagyon bánom. Megnyitó pedig gyönyörű volt, tehát nagy élmény volt, jó, hogy eljöttünk, és nagyon sok sikert kívánunk a tánccsoportnak a továbbiakra. A vendégek mellett régi és jelenlegi táncosokat is megkérdeztünk, hogyan érzik magukat a Tádé Néptánc Együttesben. Mi részt vettünk ennek a kiállításnak a készítésében kedd reggel, és hát rólam annyi kép nincsen, még nem olyan régóta táncolok, de vannak olyan részek, amiket szeretek, például a sorok is nagyon szép itt, ami be van rendezve. Én 5 éve táncolok ebbe a csoportba, nagyon jó a hangulat, minden út, külföldi út, mindegyik remek, nagyon jó a társaság, és nagyon szeretek itt táncolni. Mi magamot nem találtam meg benne, de egyébként nagyon szerettem igazából is itt táncolni. Hát ismételten mondom, most annyira, hogy megjött a lelkesedésem, hogy és most voltam a csoporttal a Néptánc Fórumon. Én 5 éven keresztül táncoltam még ifjú koromban, 12 éves koromban abba hagytam a táncot, most egyből amiatt hívtak vissza. Én most újra neki láttam. Én nagyon szerettem itt táncolni, Böbenét is szerettem mindig, társasággal sem volt semmi baj. Mondjuk, amiatt most visszajöttem, csak 1-2 új arcot látok, azóta lecserélődött a társaság, de aránylag könnyen sikerült beilleszkedni. A jubileumi emlékkiállításon számos látogató felismerhette múltbéli önmagát a kiállított képeken. A kiállítást a néptánc kultúra iránt érdeklődők május 20-áig tekinthetik meg. A Tádé Néptánc Együttesnek számos városi, országos és határon túli sikeres fellépés van a háta mögött, s a 35 év alatt valóban több 100 fiatalt vezettek be a magyar néphagyományokba, népszokásokba a néptáncon keresztül. Május 17-én megalakulásának 35. évfordulóját ünnepelte a városunkban működő Tádé Néptánc Együttes. Tagjai városi, megyei és országos néptáncfesztiválok és rendezvények állandó résztvevői, és többször képviselték hazánkat külföldön is. Az együttes legfontosabb célja a néphagyományok, népszokások átörökítése és ebből táplálkozó koreográfiák színpadra állítása. A jubileumi év kapcsán emlékkiállítással és színvonalas néptánc előadásokkal emlékeztek meg az együttes tagjai az eltelt 35 évről a Dorogi Márton Művelődési Központ tagintézményben. 35 éves lesz a Tádé Együttes, és ez alkalomból készültünk már 3 hónapja erre a mai estére. Fellépnek a Tádé Együttes utánpótlás csoportjai, a Tádé Együttes és azok a táncosok, akik valamikor az én tanítványom voltak, vagy még az előttiek, akit Muszka János, mint alapító táncos tanított. A 35 év alatt rengeteg fellépés volt.